Gyere, gyere, gyere. Mindenki videózza mindent honnan. Na, kapd el. Azt a derűn. Kapd el. Kapd el. Kapd el, kutya, kapd el. Milyen kis hülye. Az a baj, hogy nem marad meg. Na, de megmarad. Majd később. Hát ott megmarad. Igen, de nem sokáig marad meg az se szerintem. De holnap hidegebb lesz amúgy. Remélem, hogy fog ügyesen. Kapd el, Bruno, kapd el! Kapd el, Bruno! Come on. Na, De büdös vagy. Kapd el! Kapd el! Ne gyere be! Menjél vissza! Játszani! Menjél vissza játszani! Ugyannem. Megcsap. labdát megtalálta. Hozd vissza a labdát, hozd vissza! Hozd vissza, kiskutyám, hozd vissza! Hozd vissza! Na, Bruno, tedd le! Tedd le! Jó, kutya. Ajajaj. Erre a lámpát